De az igaz, hogy van, hogy 2 napot is meditálsz egyfolytában? Ezt is írták? Nem, ezt a Tibi mondta. 2 napot? 2 napot? Hát akkor már megvilágosodtam volna. Naponta mennyi időt szánsz erre? Ez attól függ, hogy milyen állapotban vagyok. Tehát, hogy nem kell ezt napi rituálénak betudni. Van, amikor fél óra, mert érzem, hogy hiányzik, de van, amikor mondjuk 2 napig egész vagyok magamban, és akkor nincs rá szükség. Tehát, hogy talán ezt értette félre a Tipcső, hogy kicsit kimentsem. Tehát, hogy valami olyat érez ilyenkor az ember, hogy csinálni kell, mert van egy belső hiányérzet, zaklatottság, negatív gondolatok, bármilyen, ami kicsit kizökkent. És akkor ezt így kitisztítod magadból. És akkor 3 napig jó vagy. Ha nagyon fáradt vagy, csinálhatod naponta. Nincsenek szabályok. De miből áll ez a meditálás? Hát ezek ilyen különböző zenére? Technikák. Nem, van, aki zenére csinálja, van, aki jóga közben csinálja, mindenki, amit használ. Én különböző dolgokat vizualizálok, és légzés technikák vannak, amiket ilyenkor csinálni kell, hogy szabadulsz meg mindentől, ami mondjuk negatív, és ragaszkodást okoz, vagy különböző negatív gondolatokat, vágyat, haragot, stb. Megszabadulsz légzéssel tőle, és utána pedig elkezdesz vizualizálni bizonyos technikákat. De például ilyen szorongásos, túlterhelt állapotban is ez használ? Igen, szorongani már nem szorongok, volt ilyen időszak, abszolút, igen. Tehát igen? Persze, mindenfajta ilyen, abszolút. Tehát, hogy ez olyan, mint hogyha lemennél alfa állapotban? Hát tulajdonképpen egy alfa állapotnak is mondhatják, van, amikor mélyebben, vagy van, amikor magasabban, vagy igen, ez attól függ, hogy mennyire tudsz ellazulni. Valaki irányított meditációt csinál, hogy valaki beszél a fülére, és az szerint megy, az például a kezdőknek jobb, akik napi rendszerességen meg, hogy szokják, hogy beépüljön, de aztán tudod ezt magadtól csinálni, meg hát van a Prana, ami egy irányított módszert ad a kezedben, hogy te miket vizualizáljál, milyen színeket használjál. Tehát, hogy, de akkor pozitív gondolatokat és mondatokat mondasz? Az egésznek az a technikája, hogy leülsz és hagyod, hogy a gondolatok jöjjenek, menjenek. Így kezded, megfigyeled a gondolataidat. Nem ragadsz le egyiknél se, csak így hagyod, balról bejön, átmegy. Ha már leragadsz, akkor újra visszazökkented magad. És aztán van a 2 gondolat közötti szünet, ami először csak 1/100 másodperc, 1 másodperc, és azt az állapotot próbálod megtartani, amikor nincsenek gondolataid. Na, ilyen állapot nagyon kevés van. Hát van, akinek sok. Van, aki... Igen, de ő csak azt hiszi belül kattogám, csak nem tudja elmondani. Igen, szóval azt az állapotot kell. Sokan kérdezik, hogy mi a meditáció. Szerintem ez, hogy a 2 gondolat közötti szünet állapotot megpróbálod 1 másodpercre, 2-re, 5-re. Aztán megint bejön valami, akkor megint vissza. De teszem azt, egy kudarcot így dolgozol fel? Hát ahhoz igazából van, amikor kell a meditáció, de régebben voltak olyan kudarcok, amiket nem tudtam feldolgozni. Most már azt gondolom, hogy a legtöbbnek értem az értelmét, hogy miért kapod, vagy mit kell belőle megtanulni. Tehát ez nem kell meditálni, hogy egy cselekedetből te visszakapjál valamit, ami neked rosszul esik, és megtaláld a blokkot, hogy neked vajon ebben mi esett rosszul, vagy mit hibáztál, vagy miért tudtak megbántani, vagy mi az érzékeny pont. Tehát, hogy ehhez már nem kell így meditálni. Azt, hogy miért tudtak megbántani, azt azért te magadban hogy tudod? Hát rájössz, hogy az a... Azt, hogy mész az utcán és odaszól valamit, hogy nem tudom, mi van, te rádiós hülye gyerek, igen. Akkor te hát azt gondolod, kezelni. Hát de azt gondolod, hogy ez miattad van? Nem. Nem. Miatta van, mert ő egy hülye és beszólt, nem? Így van, ez abszolút miatta van ilyenkor. Tehát, hogyha valaki odajön és téged megbánt, az nagyon egyszerű kezelni, mert akkor azt gondolod, hogy, és jogtalanul nem ismer, akkor azon kell csupán csak gondolkozni, hogy te, mint a te személyed, mit tudtál neki megmutatni, amiben ő hiányosságot vélt felfedezni, és ezért miért akar téged bántani. Ez nem róla szól, csak mutattál te neki valami olyan képet, amiért ő megbánt téged. Mert az ő gyengeségét fedezte fel benned, érted? És akkor odajön és azt mondja, hogy dögölj meg. És akkor azon gondolkozom, hogy úristen, de szegény. Te felveszed? Nem, csak gondolkozom, hogy szegény vajon, milyen hiányosság lehet benne, amit bennem látott, vagy bárki más van, akit megbánt, Irigység, ami igazából benne egyszerű. van. Na így van. De ez nem rólam szól, az önmaga frusztrációja. És ha ezt megfejted, vagy erre rájössz, de ez igaz, ez tényleg igaz. akkor onnantól kezdve nem tudnak így bántani. Az más kérdés, ha a barátnőd, a feleséged, a mennyasszonyod, ki tudja éppen mi, vagy a barátaid, vagy a szamár, igen, ők mondanak valamit, mert azon érdemes elgondolkozni. Ilyen külső megítélések abszolút leperegnek, de nem azért, mert hogy akkora az egóm, hanem mert tudom, hogy nem nekem szól, hanem neki. Saját magáról mondja. És ezt ilyen könnyen most már tudod kezelni? Hát ezeket igen. Tehát ennek vannak milyen fázisai, amikor magadat gyógyítod, mondjuk a pránadinak, aztán elkezdesz de milyen betegségeket tudsz te magad gyógyítani? Hát amilyen betegséged éppen felmerül. Tehát, hogy az influenzától kezdve a fejfájásig, a hasgörcsökig, az izületi fájdalom, az izomfájdalom, a csontokkal, mindent meg lehet oldani. Isten ne adjad, hogyha valami komoly betegséged lenne, meg tudnád magad gyógyítani? Akkor vagy elmennék nálam magasabb szintű nadisokhoz, akik kezelnének engem, igen. Ez mind attól függ, hogy milyen stádiumban van, ez mind attól függ, hogy milyen agresszív. Csodát nem tudnak tenni. Tehát ha van egy olyan agresszív agyrák, amire azt mondják, hogy 2 hét, és az valóban 2 hét, akkor azt nem tudják meggyógyítani. Az orvosok nagyon sokszor mondják azt, mielőtt elmennek ezek az emberek, a betegek, ez a
szopránodisokhoz, hogy vége, egy hónap búcsúzz el, mert a tudomány nem tudja őket meggyógyítani. Csak azt, hogy nem, én élni fogok, elmegy, és meggyógyul, és visszamegy az orvoshoz, aki azt mondta, hogy mondjál le az életedről. Tehát az is etikailag nagyon fura dolgok nekem ezek, hogy azt mondják, hogy nincs esély, nem tudsz meggyógyulni. Nagyon sok olyan ember van, mondjuk az évmesteremnél, aki így ment el, hogy egy hónapon van segít, és tök jól van, és él. Nem mondasz fel. Dehogy nem. Zárójelentések vannak erről, persze. Tehát, hogy ezek működnek. De mondjuk egy egyszerűbb vesekövet is... Vesekövet, persze. Hát olyan dolgokat csinálnak, az a baj, hogy erről igazából... De te magad mit tudsz gyógyítani? Én különböző beavatásokat kapsz különböző szinteken, és egyre feljebb lépsz. Tehát az egyszerű fejfájástól kezdve a különböző szinteken már a vesekövekig, a daganatokig, mindenfajta olyan testi elváltozást, ami mondjuk komoly stációban van, ezek gyógyíthatóak. Csak ez különböző tanfolyamokat kell csinálni, egyre feljebb lépjél. Ez nem úgy, hogy elmész egy tanfolyamra, meditálsz 3 percet, és bárkit meggyógyítasz. Bár ilyen képességek is vannak. Ez energia, tehát minden, ami körülvesz bennünket, ez működik. De te jársz ezekre a tanfolyamokra? Persze, járok elvonulásokra is, igen. 3-4 napos olyan elvonulások, amikor nincs mobiltelefon, nincs kommunikáció, és nem is alszol. És csak, de brutális, és csak meditálsz. És az első nap még de ezt otthon elhiszik? Tessék? Sajnos nem lehet elérni, 3 napig elvonuláson vagyok, igen. Nem, tényleg van, de hová vonultok el? Együtt megyünk. Ez Magyarországon? Ez van Magyarországon, persze, tehát nem kell elmenni ehhez kolostorokba, Nepálba, hogy te megtapasztald azt, hogy milyen, amikor 3 napon keresztül csak gyakorlatokat csinálsz, és úgy lecsendesíted az agyadat, hogy elképesztő állapotokat élhetsz meg, és bekerülsz abba az ősi állapotba, amit egy ilyen szeretet állapotnak mondanak, amit nem tudsz megélni, mert mit csinálsz? Folyamatosan vágyaid vannak, kattogsz, a napi megélhetésért küzdesz, mi lesz holnap után, tehát nem vagy a jelenben. Ott pedig csak a pillanatot éled meg, és különböző beavatások közben 3 napot folyamatosan mondjuk fönn vagy. Nem alszol, de annyi energiád vagy, nem akarsz aludni, és 3 nap után kijössz, és 2 napig ilyen furán figyeled a külvilágot, hogy úristen, mennyire torz az, amiben élünk. Ez nem is az, és ez egy ilyen álvalóság, amit itt csinálunk. Csak aztán az ember visszazökken, és akkor utána megint elmegyek, ha érzem, hogy szükség van rá, vagy hívnak, hogy olyan szinten van a tanfolyam, hogy megint lehet menni.